Na, az srácok, üdvözlök mindenkit, amely jutott a lássa semmi! Tényleg most már el kell gondolkozok, hogy meddig fogom én ezt bírni. Szóval újra itt vagyok élni a szombat videóval, amiben nem más fogunk csinálni, mint beszélgetni fogunk egy anime animátorral. Ugyanis tudnotok kell, hogy lehetőséget kaptam, vagyis nem lehetőséget kaptam, hanem kapván a lehetőségen ráírtam egy anime animátorra, Hiroshi Tatezakira, aki egy hatalmas anime animátor, az én szememben, lehet más szemében nem, az enyémben az, és kapván megkérdeztem tőle, hogy akar velem csinálni egy interjút. És valamilyen oknál fogva annyira aranyos volt, hogy angolul visszaválaszolt, és még köszönt, hogy szia! És mondta, hogy persze csináljuk meg nyugodtan, és tökre örül ennek, és wow! Úgyhogy innen is hatalmas köszönet neked, Tatezaki, hogy elfogadtad ezt, vagy Hiroshi Tatezaki, nem tudom, hogy most melyiket használod, és tényleg nagyon szépen köszönöm, hogy elfogadtad ezt a kis ajánlatomat úgymond, és hogy lehet erre lehetőségem, úgyhogy szerintem Magyarországon még nem csinál senki se ilyen interjút, és ez szerintem egy nagyon nagy dolog, hogy elérhettem ezt, hogy interjúztassak valakit, aki az animékkel foglalkozik és animátor, de most nézzétek a képernyőt, tehát hogy a kedvenc sorozataitokat lehet, hogy ő animálta pár részt, vagy pár képkockát, meg dolgokat, valahol art director volt, és durva belegondolni, hogy olyan dolgokba vett részt, amiket én is tökre szeretek, és végignéztem, és például a Quintessential Quintuplesbe is részt vett. Oké, lehet, hogy nem volt hatalmas szerepe, de részt vett. Ami durva! Úgyhogy ez egy ilyen kis interjús rész lesz, ahol beszélgetni fogok vele, és felteszem a kérdéseket, ő meg válaszolni fog. Persze, én fogom szinkronizálni, mert ő nem voice-ban beszéltük ezt az egészet, nem akartam, hogy esetleg az bármi problémát jelentsen neki, hogy a hangját kell mutatni, úgyhogy leírtuk ezt egymásnak, és ja, itt van a videó. Úgyhogy nagyon szépen köszönöm, hogyha esetleg ezt látottad az aki, hogy még egyszer, hogy ezt így megengedted nekem, és ja, kezdjük is bele. Miért választottad azt, hogy animátor leszel? Kicsikorom óta rajzolok, és kisfiúként már érdekelt az animáció készítése. De nem tudtam, mi volt az indok, ami a karrierem métette, szóval csak gondolkodtam rajta. De mostában rájöttem. Az volt, hogy az animék olyan dolgoknak számítottak régen, amiket csak gyerekek néznek, és ha az ember felnő, addigra már ezeket nem kéne néznie. De én továbbra is szeretni akartam őket, szóval gondoltam, hogy az jó indok lesz, hogyha a munkámmá teszem, és akkor nézhetem továbbra is. Hogyan kezdtél bele? Egy 20 évvel ezelőtt gyakorinak számító módon. Elmentem egy szakiskolába, nézegettem az állásokat, amik ki voltak téve az osztályterem falaira, választottam egy stúdiót, részt vettem egy interjún, átmentem és egy stúdió tagja lettem. Milyen ebben az iparágban dolgozni? Elsőnek különlegesnek érződik, de egy idő után átlagos mindennapi rutinod része lesz. Más szavakkal ez egy hivatás, tehát miután az az új érzés elmegy, vagy nem tudsz új célokat kitűzni, már lehet, hogy nehéz lesz motiváltnak maradni. Milyen érzés az, hogy az animék egyre népszerűbbek lesznek, és ez hatással van a munkádra? Mostanában már azonnal láthatjuk a fanok reakcióit a közösségi médiában, szóval onnan le tudjuk következtetni, hogy amiben részt veszünk munka, az sikeres vagy nem. Sajnos van, amikor nem kapnak sok figyelmet, de én még mindig folytatom és a legjobbat teljesítem a nem létező fanjaimnak. Mik a nehézségei a munkádnak? Erre nincsen jó válasz. Fontos figyelni más emberek munkáira és kritikáira, de ha túlzott figyelmet fordítasz, akkor nem magad leszel és nem leszel biztos az útban, amin menned kéne. Az is fontos, hogy foglalkozz az önuralmaddal és hogy elkerüld a túlhajszolást. Ha körülnézel, láthatod, hogy csomó ember túldolgoztatja magát, de ha hosszú távon akarsz dolgozni, akkor meg kell magadtól kérdezed, hogy mi a saját mentális és fizikai limited. Ezt szoktad nézni az animét, amiben részt veszel, miután dolgoztál rajta? Persze, hogy visszanézem az animéket, amiben részt veszek. Pontosabban visszanézem a jeleneteket, amikért én voltam felelős többször, és eltűnődök, hogy jó munkát végeztem el. Elsőnek mindig úgy tűnik, hogy nagyon rossz, de pár újranézés után elkezdek rájönni, hogy azért mégse annyira rossz. Nézel animéket, vagy olvasol mangát, és ha igen, akkor mik a kedvenceid? Lehet nem nézek annyit, mint amikor fiatalabb voltam, de még mindig nézek olyanokat, amik érdekelnek. De inkább jobb, ha úgy mondom, hogy analizálom és kutatom, mint hogy élvezem fanként ezeket. És jobban szeretem azokat az alkotásokat, amik álmokat, vágyakat mutatnak be, és az, hogy milyen lesz az ember, ha túlmegy a nehézségén, mint az olyan munkákat, amelyek sötétek és komolyak. És ez azért van, mert hiszek abban, hogy az emberekre hatásra lehetnek az ilyenek. És az utolsó 3 kérdést pedig ti tehettétek fel, ugyanis kiraktam egy posztot, amiben megkértem, hogy írjatok olyan kérdéseket, amikre tik vagytok kíváncsiak egy animátortól, és írtatok páran, úgyhogy itt van 3. Mi volt a kedvenc munkád? Machine Hero Wataru.
Ez az alkotás olyan, mint amiket az előbb említettem, és amikor mélyponton voltam, teljesen hatott a szívemre, és megakadályozta, hogy még mélyebbre menjek. Hogyan lehet valaki egy animátor? A legnagyobb teljesítmény, amit el kell érni a munkában, hogy le tud rajzolni bármilyen tárgyat, beleértve a karaktereket, robotokat, szörnyeket és természeti forrásokat, mint például tűz vagy víz, minden pózban, minden szemszögből. És fontos, hogy érzések kialakítsuk ezeket az animáción keresztül, nem csak illusztráció, hanem mint képsorozat gyűjteményeként. A kalandnak sosincs vége, hisz mindig lesz valaki, aki ügyesebb nálad ebben a munkában. Mondanom se kell, én is csak az úton felénél tartok. Mit gondolsz az emberek véleményéről? Megpróbálunk mindenarra fókuszálni, hogy fejlesszük a képességeink, ezáltal sokat aggódunk azért, hogy hol is vagyunk az iparágban, és hogy hogyan bírálnak el minket. Frusztrált tudok lenni, amikor az érzéseinket nem jól értelmezik, de a másik végleten pedig a fanok nyújtanak nekünk a munkákról egy általános perspektívát. És végül ezek csak egy átlagos animátor véleményei. Más szóval, gondolom a nagyobb művészeknek több és mélyebb gondolatokkal van teli a fejük. Szép lenne, ha egyszer alkalmad lenne rá, hogy kérdezz tőlük is. Nagyon aranyos tőle, hogy még azt hozzátette, hogy tökre jó lenne, hogyha én is tudnék beszélni nagyobb animátorokkal, mint ő, pedig szerintem ő is már elég nagy, és tényleg még egyszer nagyon szépen köszönöm, Tatazaki, hogy megengedted ezt, hogy beszélgessük veled, és hogy válaszoltál ilyen tökre jól, tökre szépen, tökre hosszan, hogy tényleg ez egy kicsit szürreális élmény nekem, hogy eljutottam odáig, hogy valakivel, aki ebben a iparágban benne van, tudok beszélgetni, és már mióta benne vagy, hát nem semmi. Úgyhogy tényleg nagyon szépen köszönöm, hogy ezt a interjút megcsináltam vele. Tehát ezek, és nektek, akik végignézték, nézők, nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok a mai videóban. Legközelebb az Otaku Kedben fogunk találkozni. Hogyha tetszett, iratkozzatok fel, és dobjatok egy lájkot, kövessétek be a Twitterét és a Pixivét, ahol láthatjátok azokat a artokat, meg dolgokat, amiket ő csinál, vagy csak úgy random beszél, és szerintem nagyon megéri, mert nagyon jó fejnek tűnik, és nagyon aranyos. Úgyhogy ja, köszönöm szépen még egyszer a lehetőséget, és köszönöm szépen, hogy itt voltatok, a következő videóban találkozunk. Addig is, Mattane!